Gyanúsan méregeti a fekete hattyú pár a tóban úszkáló vadkacsákat. A Nyíregyházi Állatpark tenyészpárja igazi baby boommal örvendeztette meg a látogatókat. Öt fiókájuk a közelmúltban kelt ki, a szülők pedig mindentől óvják a kicsiket. Ezt a kacsák is tudják, ezért át is adják a terepet a hattyú családnak. Korábban ebben a kifutórendszerben a fekete hattyú benetkengurukkal és tyúkrodakkal éltek társbérletben, de mióta fiókái vannak a fekete hattyú családnak, azóta csak az övéké a tó. Igazából a vadkacsák folyamatosan próbálkoznak elbitorolni tőlük ezt a kis tavat, de tudják, hogy hol a helyük, tehát ahogy a fekete hattyúk kint vannak, akkor bemerészkednek a vízben, de ahogy elkezdenek totyogni a víz felé, tudják, hogy hol a helyük, és kimenekülnek onnan. A finom falatokra közelebb merészkedik a család, a szülők azonban végig résen vannak, figyelik a stáb minden mozdulatát. A védekező ösztön nem véletlenül erős ezeknél az állatoknál. Nyugat-Ausztrália őshonos területein találhatóak. Magyarországon is vannak hattyúk, a bütykös, a kis és az énekes hattyú fehér tóruhával rendelkezik. Jól látható a különbség, hogy a Nyugat-Ausztrália államának ikonikus tagja a fekete hattyú, fekete tollazattal rendelkezik, kivéve az evező tollai, mert azok fehér színezetűek. És ha már az evező tollakról beszélek, azt érdemes tudni, hogy minden évben 3-4 héten keresztül röpképtelenek ezek a madarak a vedlési időszakban, és sajnos Ausztráliában ilyenkor keményen írtják őket, ilyenkor olyan 10000-es csapatokban is szoktak pihengetni, hiszen röpképtelenek, és ez az az időszak, mikor kiválóan alkalmas arra, hogy vadászhatóvá váljanak. Mint a hattyúk mindegyike, ez a fa is monogám, vagyis hosszú távú párkapcsolatban él. Fészkeit mindig a vízben vagy annak közvetlen közelében rakja, melyben 4-5 tojást költenek ki. A többes szám nem véletlen, hiszen a 40 napig tartó kotlásban mindkét szülő részt vesz, felváltva ülnek a tojásokon. A fiókák tollazata szürkés, csőrük pedig még fekete. A fiatal hattyúk csak körülbelül 5 hónaposan válnak röpképesekké.